Joulupukki a messzi lapföldről Rovaniemi városából repült hozzánk. Ezúttal repülővel, hiszen, mint mondta, a rénszarvasokat otthon hagyta pihenni. A nagykanizsai óvodások versekkel, énekekkel köszöntötték az ősztakálút. Csillagfényes oldas este, kiáked ott, villakedbe, ki lesz be az ablakon, a sok gyerek alszik, vajon Mikulás osor arra, öltet cukrot az ablakba, ahol jó gyereket telek, már is patal az ablakszán. A Mikulás a jó gyermekeknek ezt követően átadta a csomagokat, így több mint 300 kis óvodás kapott ajándékot. Mindenki, aki 100 évnél fiatalabb, gyermeknek számít, és a magyar gyermekek annyira jók és annyira aranyosak, fontosnak tartom, hogy eljöjjek hozzájuk. Joulupukki 9 napos magyarországi tartózkodását a Finagóra, a budapesti Finn Kulturális Tudományos és Gazdasági Központ szervezi. Megyénkben a héten még Surdon és Zalaszent Balázson is látogatást tesz a Finn Mikulás.